Mentor Graphics EDMD Fórum rendezvényt az idei évben először rendeztük meg. Ennek célja az volt, hogy az EDMD Solutions Kft-t bemutassuk, és a Mentor Graphics szoftverek ősbemutatója történt a mai napon Magyarországon. Az EDMD Solutions Kft. Ketter cégcsoport tagja, amelyet én közel 20 éve alapítottam. A szakterületünket az idén bővítettük az elektronika megoldások irányába. Az EDMD Solutions Kft. A Mentor Graphics gyártervező megoldásait szolgáltatja, de mi egy kicsit más oldalról közelítjük meg az elektronikai tervezést. Számunkra az a lényeg, hogy gépészet irányából, a terméktervezés irányából közelítjük meg a problémát. Nekünk az elektronika egy komponenst jelent. A mi általunk képviselt irányvonal szerint a gépész tervekkel indulnak a folyamatok, ahol definiáljuk a követelményeket, és ezután kerül át az elektronikai mérnökökhöz a feladat. Teljes átjárhatóságot biztosítunk az elektronikai rendszer és a gépész tervező rendszerek között. A mai rendezvényen bemutattuk ezeket a megoldásokat, számunkra sem várt érdeklődést mutatott a rendezvény, mindenképpen sikeresnek értékelem. A célunk ezzel a rendezvénnyel, hogy hagyományt teremtsünk, egy szakmai fórumot szeretnénk létrehozni